Én, Bakti Eszter ünnepélyesen megígérem, hogy nagyon ügyes leszek. Sok dicséretet és jó jegyeket szerzek. A tanítóimat nem bosszantom. Igazgató bácsi irodáját messze elkerülöm. Nem verekszem. Nem kötekszem. Nem beszélek csúnyán. A szüleim és a tanáraim büszkék lesznek rám. Kérem az elsősöket, hogy forduljanak szembe a negyedik osztályosokkal, a negyedik osztályosokat pedig arra kérem, hogy tűzzék fel iskolánk emblémáját az elsősök ruházatára. Ha ez megtörtént, az elsősöket arra kérem, ismételten forduljanak a szülők felé, a vendégeink felé. Köszönöm a negyedik osztályosok közreműködését, és kérem őket, hogy zeneszó mellett vonuljanak el. Az első csoportot kérem arra, hogy vonuljon ki az